Szeretettel köszöntelek, Kizita vagyok. A mai videónk témája 7 tanulság, amit a könyvsétáltató elolvasása inspirált. Első. Minden napjainkban figyeljünk oda az apró csodákra. Lehet, hogy egy könyv, egy mosoly vagy egy váratlan találkozás is meghatározó pillanat lehet. Második. Karl és az ügyfelei között kialakuló barátságok azt mutatják, hogy az emberi kapcsolatok mennyire fontosak, értékesek. Lépjünk ki a komfortzónánkból és keressünk új barátokat. Harmadik tanulság. A könyvek nem csak szavakból állnak. A lapok között rejtőzik a múlt, a jelen és a jövő. Olvassunk és engedjük, hogy a könyvek megérintsék a lelkünket, elvarázsoljanak. Negyedik. Sasha példája azt mutatja, hogy a kíváncsiság és a nyitottság új kapcsolatokat teremthet. Merjük megtenni a kezdő lépést, nyissunk mások felé, és ismerjük meg a történeteiket. Ötödik tanulság. Karl úgy kézbesíti, viszi a könyveket, mintha ajándékba adná őket. Az ajándékozás öröme mindkét fél számára különleges élményt jelenthet. Hatodik tanulság. Karl szereti a csendet és a magányt. Időnként álljunk meg, és engedjük, hogy a csend és a gondolataink megnyugtassanak bennünket. Hetedik tanulság. A könyvsétáltató optimista üzenettel bír, ne feledd, hogy a remény mindig ott van, még nehéz időkben is. Ez az olvasmány élmény 3 cikk megírására inspirált. Ennek a videónak a témáját bőven kifejtve, a linket megtalálod az infoboxban. Introvertáltként és HR tanácsadóként érdekelt, hogy milyen kérdéseket tennék fel a könyvsétáltatónak, link szintén az infoboxban, és hát nem maradhat el egy introvertált könyvsétáltató munkaköri leírása se. A cikk linkjét megtalálod az infoboxban. Ha tetszett ez a videó, akkor kérlek lájkold és oszd meg másokkal is. Iratkozz fel a csatornára további tartalomért, és természetesen oszd meg a te kedvenc könyvedet a kommentek között. Várlak a következő videóban is szeretettel. Szia!